Veszélyeztetett fajok. Kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Életmódja vándorló. Foglalkozása berepülőpilóta. Neve kékvércse. Életmódja nomád. Foglalkozása ragadozó madárvédelem. Neve Palatic Péter. Pala és a kékvércsék. Egy kevéssé ismert ragadozó madár, melynek megóvása a cél. Egy elhivatott szakember, kinek célja e ragadozó madár védelme. De szerintem nagyon alacsony az ismertsége, hogyha itt tippelnem kell. Talán még leginkább a mezőgazdászok közül a traktorosok ismerik. Nagyon sokszor látják, amikor kaszálnak, hogy a traktor mögött rovarokra vadásznak. Palatic Péter, a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület kékvércsevédelmi programjának vezetője, gyerekkori álmát valósítja meg. Az emberi hatások folytán gyakorlatilag a 80-as évek közepétől a 2000-es évek elejéig a kékvércse állományunk 50%-kal csökkent, elsősorban a vetési varjú telepeknek a megszűnése kapcsán. A kékvércse telepesen költ, amit természetes körülmények között a vetési varjak fészektelepei biztosítanak. Mi kihelyeztünk több mint 3000 műfészket Magyarországon, hogy a vetési varjú fészkeket helyettesítsük, vagy pótoljuk, tehát az eltűnt varjútelepek helyére, és ezt nagyon jól foglalták a vércsék, és nagyon jó is benne a költési sikerük, tehát egy sikersztori tulajdonképpen az egész. Ugyanakkor nagyon sérülékenyé váltak azáltal, hogy ember által készített fészkekben kezdtek el költeni. Tehát, hogyha mi egyik évről a másikra megvonjuk tőlük tulajdonképpen ezt a lehetőséget, tehát nem gondozzuk a telepeket, vagy egyenesen leszedjük mondjuk a ládákat, akkor ők nagyon nehéz helyzetbe kerülnek. Ez egy hosszú és aktív természetvédelmi munkát igénylő program. Hosszú távon arra kell készülnünk, hogy nekünk van egy felelősségünk feléjük, hogy kínáltunk számukra egy lehetőséget, ők ezt kihasználták, és hogy ezt fenn is tudjuk tartani egészen addig, amíg a természetrendje helyre nem áll, és vissza nem jönnek a vetési varjak, és újra nem tudnak fészkeikben a vércsék költeni. A kékvércsékben van egy nagyon megkapó dolog, hogy egyszerűen nem félnek az embertől. Tehát egyszerűen könnyű velük dolgozni, mert lehet 30-40 méterről távcsővel megfigyelni a viselkedésüket. Sokkal több a kontaktus, úgymond a vércsével foglalkozó kutató és a vércse között, mint bármely más ragadozó madárfajnál. És ez nem csak az ember és a vércse között érthető, hanem vércse és vércse között is sokkal több a kontaktus, mint általában a territóriumot tartó ragadozóknál. A fiókák számára a táplálékot zömmel a talajról szerzik, elsősorban a rövidfűvű gyepekről, illetve más kultúrákról, ha azokat már learadták. A kékvércsék nagyon jó szülők, tehát a hím is végig részt vesz az ivadék gondozásba, ugyanúgy kotlik a tojásokon, mint a tojók, és ugyanúgy eteti is a fiókákat. Ez egy elég fontos dolog, mert nagyon rövid idő áll nekik rendelkezésre az itt töltött idő, ugye az nagyon rövid, mert nagyon későn érkeznek tavasszal, és nagyon korán elvonulnak ősszel, és minél hamarabb tudják kirepíteni a fiókáikat, azok annál inkább fel tudnak készülni erre a hosszú 8000 kilométeres vonulásra. Nagyon szerethető párost alkot a tojó és a hím a kékvércséknél. Van remény arra, hogy az élőhelyek megóvásával és a fészkelőhelyek biztosításával a kékvércse állomány növekedni kezd. Péter és munkatársai a természetvédelmi hivatalokkal együttműködve azon dolgoznak, hogy ez a remény valósággá váljon. Míg a természetrendje helyre nem áll, és vissza nem jönnek a vetési varjak, s újra nem tudnak fészkeikben a vércsék költeni.